Kinek lesz meghallgatása egy Broadway musicalhez? Elmondhatnánk, hogy neked, de az úgy túl egyszerű lenne. Nekem lesz! A két város meséjének musical változatában, szóval. Azt hiszem, eléneklem a New Yorkot, és azt, hogy a szívemet San Franciscóban hagytam. Te, Joey, nem nektek kell várost választani. Mi van? Mr. Dickens már választott 2. Ki? Olvasd el a szinopszist. Amit? A tartalmát. Ja, oké. Ami csodát? Got to pick a pocket or two, boys. You've got to pick a pocket or two. Remek! Egyszerűen remek! Tényleg? Köszönöm. Figyelj ide, Joey! Feltétlenül látni akarunk a szombati meghallgatáson. Nagyszerű. Ott leszek. Oké, és ne felejtsd otthon a tánccipődet, mert azt is próbáljuk. Az ügynököm azt mondta, hogy nem kell táncolnom. Ó, Joey, csak egy egész kis táncról van szó. És a te gyakorlatoddal menni fog, mint a karikacsapás. 3 év modern tánc Twilight Tarpnál. 5 év az amerikai balettszínháznál. Hé, mindenki tódít az önéletrajzában. Az úgy gyerekcsoportban sem jártam. Tudsz egyáltalán táncolni? Igen, persze, tudok. Ó, ne! Mi volt ez? Na, hogy hülyén néz ki, ha nem szól a zene. Ezt most fel kell vennem, de ne! Joey? Joey Tribbiani. Figyelj, Joey, bajban vagyok. Nemrég hívott a koreográfus. Válságban a házassága, és nem hagyhatja el Long Islandet. Vagyis elmarad a meghallgatás? Figyelj, Joey, mivel neked van a legtöbb gyakorlatod, megkérlek, hogy tanítsd be a többieknek is a lépéseket. Mit? Hát, Joey, nem olyan nehéz. Tudod csak, kéz, fej, fel, pas de buré, nagyforgás, rond de jambe, csúszás, step, és jazzkéz. Szóval step és jazzkéz. Sok sikert! Viszlát. Jól van, kezdhetjük! Nem. Mi volt ez? Ennyit tudtam kihozni belőlük. Nos, emberek! Emberek! Próbáljuk meg még egyszer, de most mindenki figyeljen Joeyra. Mutasd meg nekik! Kezdheted meg!